Szeretettel köszöntöm mindazokat, akik megtisztelnek azzal, hogy meghallgatják ezt az előadásomat. Először készítek ilyen élő előadást, annál többet adtam elő élőben annak idején tanárként és azóta is, úgyhogy talán azzal nem lesz gond, hogy mit és hogyan mondok, inkább azzal, hogy nem látom önöket. Engedjék meg, hogy bemutatkozzam, Gallik Béla vagyok, tanárembernek tartom magam, mindenek előtt szeretném elmondani önöknek, hogy nem vagyok orvos, nincs doktori orvosi végzettségem, viszont van talán a véletlenek folytán egy olyan ismeret halmazom, sorozatom, amellyel rájöttem valamire. Ezt szeretném önöknek most elmondani, közkincsé tenni. Valamikor 30 évvel ezelőtt indult ez a dolog, akkor ért egy váratlan esemény. Most így utólag azt mondom, hogy nem volt véletlen, de akkor még én ezt véletlennek tartottam. 7 évig tanítottam tanárként, és kiemeltek, elkerültem az akkori legmagasabb szintű sportszervezethez, sportminisztériumban, az Országos Testnevelési Sporthivatalban. Vezettem egy országos kiválasztási rendszert, és éppen egy kollégát kerestünk egy megfelelő helyre, amikor nekem eszembe jutott, hogy a TFN annak idején együtt jártam valakivel, és akkor megemlítettem, hogy hát hozzuk ide őt. Mint kiderült, a kollégáim ismerték, és mondták, hogy hát Béla, ne hülyéskedjél már, hát az a valaki már nincs közöttünk, meghalt. Hát ugye testnevelő tanárként mi merül föl? Rögtön azt mondtam, hogy azt kérdeztem, hogy baleset? Mert hiszen ez a srác, ez mintaképe volt az egészséges életmódnak, nem ivott, nem dohányzott, csupa acélizomzattal rendelkezett, és óriási koponya is volt a szakterületén. Én azért is szerettem volna behozni a sportminisztériumba. Na, egy szó mint száz, ez nekem olyan furcsa volt, és aztán kiderült, hogy hetek, hónapok alatt fogyott le, rákban halt meg. Hát ez annyira szíven ütött, de nem akartam ugye a családot ezzel bántani, és megpróbáltam kerülő úton érdeklődni. Elmentem abba a kórházba, ahol boncolták, hát egy kicsit ugye protekcióval, mert akkor ugye 1985-ben nekem a sportminisztériumi kártyáimmal vagy lehetőségeimmel szinte mindenhova be lehetett menni, és én éltem is ezzel a lehetőséggel, egy szó mint száz, bementem a boncnokhoz, aki bizony olyan megdöbbentő dolgokat mondott el, illetve hát mutatta a boncolási jegyzőkönyvet, amelyen teljes egészében megrökönyödtem. No hát azt kell mondanom, hogy így került a csizma az asztalra. Ezt követően ezzel a egyébként doktori végzettségű, tehát ugye az orvosit követően a szakvizsgáját ugye boncorvosként tette, és már jó ideje benne volt a szakmában. Annyit még, hogy ezzel a doktor úrral, orvossal évtizedekig tartottam a kapcsolatot, sőt, még a mai napig is tartom, és az érdekesség az, egy kicsit repülünk az időben, hogy ugye 1985-öt követően a 90-es, pontosabban a 2000-es évek környékén számolt be arról, hogy ahol dolgozik, ott már nem engedik, hogy boncoljon. A fő osztályvezető főorvosa kifejezetten tiltja nekik a boncolást. Mondta ezt akkor. És amikor én kérdeztem, akkor azt mondta, hogy hát azért, mert
mindenkinek azt kell írni a bonc orvosi papírjára, hogy abban a betegségben hunyt el, az volt az ok, amelyet a kezelő orvosa felírt. Ez furcsa volt, egy biztos, hogy ő ezt követően megpróbált tiltakozni, illetőleg elérni, hogy továbbra is a szakmáját becsülettel tudja végezni, minden alkalommal ellenállásba ütközött, majd egyszer a főorvosa szabadságra ment, és akkor fogta magát, és újra elkezdett ugye tiltás ellenére boncolni. Nos, hát olyan dolgokat látott, tárt föl, amelyet én itt az oldalamon önöknek le is írtam, feltártam. Tehát gyakorlatilag a tetemek, és sajnos én is sokat megnéztem, de minden alkalommal rosszul lettem, úgyhogy ez nem nekem való. De amit láttam, illetőleg amit tudok, az bőven elegendő. Egy szó mint száz, tehát szó szerint belülről csonkított tetemek vannak. Mai napon én gondolkodtam, hogy önök elé tárjak-e ilyen képeket, de aztán úgy döntöttem, hogy nem, mert egyrészt nem akarom elvenni a kedvüket, az étvágyukat, másrészt ténylegesen én szeretném elérni, hogy nem csak, hogy ezeken a dolgokon mi megrökönyödünk, hanem szó szerint szeretnék önökben kiváltani egy olyan csak azért is érzetet, hogy mutassuk meg, hogy felül tudunk kerekedni, életben tudunk maradni, sőt minél többeket meg tudunk menteni. Mert bizony, és ez nem károgás részemről félő, hogy hamarosan borzalmas méreteket fog ölteni a hirtelen halálok sorozata. És ebben mi fogunk tudni segíteni a társainknak, embertársainknak. Visszatérve tehát erre az orvos barátomra, és akkor ugye, amikor visszatért a főorvos a szabadságáról, természetesen voltak, akik beárulták, és azonnal ki is rúgták. Próbálkozott még Magyarországon egy-két helyen, ugyanez volt a helyzet, mindenütt azt mondták, hogy azt kell ráírni az orvosi jelentésre, hogy a halál oka, és akkor beírták az adott betegséget, amelyet a kezelőorvos is ugye közzétett. Miután ilyen ellenállásba ütközött, ezt követően hát nem disszidált, hanem elment külföldre, mai napig nyugaton dolgozik. Kérdeztem, hogy mi a helyzet, és hát ugyanez a helyzet. És ugye a vírus idején meg különösen, de akkor már egy kicsit a dolgokat ő is, én is más szemüvegen át néztük, illetve hát az utolsó 10-11 évben már itt az én tudásomban is lényeges, illetőleg a probléma megfejtésében is lényeges áttörés történt. Aztán, mint kiderült, ennek ellenére maradt kint, mert azt mondta, hogy ott legalább kint megfizetik. Mai napig is dolgozik kint, és most ennyit tudok mondani, a háttérben, de a leleplező feltáró csapatok egyik tagja nyugaton, aktív tagja, és nagy reményekkel tehát nagy reményeket fűzök ahhoz, hogy talán hamarosan már felfedheti magát. Arra is rávettem, hogy egyszer majd ezekről a tényekről, képekkel, felvételekkel, bizonyítékokkal írjon egy könyvet. Az is érdekes egyébként, hogy nem csak ő van ezzel így, hanem nagyon sok orvostársa, tehát egyáltalán nem lehet azt mondani, hogy mindaz, amit itt művelnek, azt ők jó szívvel csinálják. Nyilván én elítélem azt, hogy ha valaki nem is az orvosi eskünek, hanem a belső lelkiismereti esküjének nem felel meg. De hát ez már egy másik tészta. Tehát azt tudom mondani önöknek, hogy én azzal szeretném önöket most
serkenteni, hogy éppen a lelkiismeret okán a lélekről beszélek. Ugye mi a Testnevelési Egyetemen, hála Istennek azt tanultuk, hogy test, lélek, szellem, és ezen belül ugye a testtel kapcsolatos dolgokat nagyon komolyan vettük. Ezúton is köszönöm, és hálás vagyok. Személyesen is annak idején megköszöntem még, amikor éltek. Nádori professzor úrnak, a biológiai tudományok doktorának a Testnevelési Egyetemen, főiskolán, dr. Frank Robertnek, tanszékvezető egyetemi tanárnak fantasztikus keménységgel tanította mindazon élettani dolgokat, amelyek nekünk elengedhetetlenül szükségesek, és rendkívül helyesen bennünket arra tanítottak, hogy nem hogyan keletkeznek a betegségek és betegségekből hogyan gyógyítunk, hanem sejt alapú megközelítéssel hogyan tudjuk életben tartani a sejtet, a szervezetet, illetőleg hogyan tudunk ebből az emberi szervezetből esetleg olimpiai világbajnokot faragni. Tehát egy teljesen más élettel teli teremtő energiát ölt belénk, és ő neki nem titkolt szándéka volt, amit el is ért, hogy ténylegesen egy kis orvosit csináljon a Testnevelési Főiskolából. Tehát rendkívül szerencsés vagyok, hogy ilyen tanárok tanítottak. Sorolhatnék másokat is, még Mészáros apót mondanám itt, aztán Pavlik doktort, és másokat. Tényleg nagyon büszke vagyok ezekre a tanáraimra. Azt követően ugye ezzel a doktorra, akinek a nevét nem említhettem, erre a boncorvosnak a tudására, tanítására utalnék, mint tanítómesteremnek. Aztán 10-valány évvel ezelőtt találkoztam dr. Molnár Albinával. Ő a doktorit nem orvosként szerezte, de talán éppen ez az, ami alapján ő alkalmassá vált a saját gondján, betegségein végig haladva, hogy valami újat hozzon létre. Az én édes unokabátyám, dr. Regeli György, talán tetszenek ismerni, ő a gömbvillámok kutató és más nagyszerű dolgok tudora, többek között ugye a korlátlan energiával is foglalkozik. Ő mondta egyszer nekem azt, hogy tudod, Béci, a zseni abban különbözik a többi embertől, hogy pont annyi ismerete van, amennyi a probléma megoldásához szükséges. Tehát sokszor azt mondja, mi szakbarbárok, akik valamilyen, mondta ezt magára, valamilyen tudományágban benne vagyunk, sokszor nem látjuk a problémát, a probléma megoldást, mert annyira elmélyülünk a részletekbe. Nos, Molnár Albina saját életét vette nagyító alá, 65 éven keresztül betegeskedett, mindenét le és kioperálták, rengeteg szenvedésen, gyötrelmen ment keresztül, és aztán 65 évesen feltette magának a jó kérdést. Azt mondta, hogy az Jóistennek nem lehet ez a célja ő vele, aki életében rosszat senkinek nem tett, hogy egész életében gyötrelmekkel élt, gyógyszereken, műtéteken, ugye sebészi és egyéb beavatkozásokon keresztül, és nem volt egészséges életpillanata. És azt mondta, hogy ez nem mehet így tovább, ezen változtatni kell. Ő egyszerre változtatott mindenen. Ezt abban az általam mellékelt videóban, illetőleg leírásban megtetszenek találni. Ugye a legelső között kiadott könyveskéje az Élhetnénk betegségek nélkül egészségesen, tehát mindenből egyszerre kigyógyult.
És azóta eltelt több mint 20 év, és él, hála Istennek, és innen is üzenem, Isten éltesse, drága Albina, él, mint Marci Hevesen. Annyit kell róla tudni, hogy ő Oroszországban született, a kedves férjével, a Lomonoszovon ismerkedett meg, és akkor így került Magyarországra. Nagyon aranyosan, jól beszél magyarul, sőt, rengeteg olyan példája van, amelyben akár az anyanyelvi szinten beszélő magyar honfitársainkat is meghazudtolja. Ugyanakkor viszont van egy kedvesen aranyos orosz akcentusa, például a mai napig a hogyot úgy mondja, hogy, tehát ilyen oroszosan. Viszont mindenhova elmegy előadást tartani, és mindenütt ingyen tart előadást. Mert azt tartja, hogyha neki a Jóisten megadta azt, hogy végre egészségesen élhet, akkor ő neki nincs joga azt a tudást eltitkolni mások elől, mert tudja, hogy micsoda érzés az. Könyveket ír, csupán a könyveknek kéri az árát, illetve annak a nyomda költségét, úgyhogy nagy nehezen nyugdíjas éveiben ebből próbál valamicskét meríteni. Szeretném önöknek elmondani a lélek kapcsán, hogy mi itt ebben a hazában, a Kárpát-medencében magyarok nem véletlenül választottuk ezt a hazát, amikor leszülettünk. Szó szerint a Jóisten előtt választottuk hazánkul, országunkul, nemzetünkül a magyar hazát, a Kárpát hazát. Ugyancsak ekkor választottuk a magyar nyelvet. Nézetem szerint az isteni nyelvet. És ekkor választottuk ki szüleinket is, ahova szerettünk volna leszületni. Akik egyébként lélekben belül ugyanígy hívnak bennünket le a hazába, illetőleg a családba. Tehát ha innen nézzük, így jön létre az Isten, haza, család. Tehát mindennek oka van, és nem véletlenül születtünk ebbe a földi közegbe, és ebbe a földi testbe. A földi test ugye az a gúnya, amelyet halálunkkor levetünk, de a lélek újra megy tovább a maga útján, és teljesíti vállalt feladatát a Teremtő előtt. Így tehát azt tudom mondani, hogy mi magyarok, és önök itt zömmel, kedves hallgatóim, csodálatos nép vagyunk, büszkének kell lenni magyarságunkra, és önöknek, drága hölgyek, különösen, mert a közel 400, több mint 450-en jelentkeztek be, tehát önök közül javarészt hölgyek kérték a lehetőséget ebbe a csoportba. Tehát önök azok a csoda lények, akik pontosabban a Teremtőtől azt a lehetőséget kapták, hogy azzal, hogy gyermeket tudnak lehozni, dimenziókaput nyitnak a Teremtőhöz. Tehát az, hogy önök, drága édesanyáink, testvérek, hugocskáink, nővérkéink és hölgyeink, szerelmeink, önök azok, akik révén egyáltalán az élet ezen a földön létezhet. Örülök is annak, hogy önök érzik, hogy itt bizony ennek az életnek nem szakadhat vége, mert valakik, de inkább azt mondom, hogy valami, viszont a Teremtővel, az Istennel szemben mást akar. Ezt én meg is nevezem. Ez a gonosz, ez a fenevad, ez a sátán, ez teljesen ellentétes a fénnyel. A fény a Teremtő. A Teremtő Jóisten. A fény gyermekei vagyunk mi magyarok. A tudás népe, a mag népe, a fény hordozójának nemes nemzete. Ezek vagyunk mi magyarok.
Tehát dolgunk van ezen a földön. És hiszem, tudom, hogy ezt a harcot önök, hölgyeim, önökkel fogjuk mi megnyerni. De most mindenek előtt ezt a harcot, a legelső lépést kell megtennünk. Ez pedig a legelső lépés, hogy egyrészt életben kell maradnunk, másrészt mindenkit életben kell tartanunk, aki kezet nyújt felénk, és elfogadja segítségünket. Így tehát ezzel a beszélgetéssel, illetőleg ezzel az előadásommal azt a célt szeretném elérni, hogy önök itt pár százan, akik most indulunk, segítsenek nekem abban, hogy ez a gondolat, ez táptalajra lejjen, magot vessünk, és szépen növeljük. Nagy a baj, félek attól, hogy hamarosan már minden családban lesz elhalálozott, és tartok tőle, hogy hamarosan olyan mértékeket fognak elérni a halálozások, amelyekkel már egyszerűen borzalmas lesz szembenéznünk. A test-lélek szellem hármas egységében, tehát a lelket illetően ennyit szeretnék mondani. Szintén nagy tanítómnak tartok egy fiatalembert, majd őt is szeretném meghívni, Kispap Marcelnek hívják. Ő a germán gyógytudomány tudora, azt mondja, és Hammer doktornak az útján jár, hogy minden betegség oka lelki eredetű. Akkor mi az oka annak, hogy én mégis, bocsánat, elnézést, hogy én mégis arról szeretnék beszélni, hogy testi értelemben miket kell csinálnunk. Hát bizony ez a sátán, és az általa kiépített, az általa mozgatott háttérhatalom, az bizony rájött arra, hogy az emberi testet, az anyagot mivel lehet megtámadni. Azt kell tudnunk, hogy az emberi test a Jóistennek egy gyönyörű, csodálatos teremtménye. Gyakorlatilag tökéletes. Akár mennyit vizsgáljuk, mindig új és új dologra tudunk rájönni, és olyan isteni tökéletességre, amely egyértelműsíti, hogy nem is lenne szabad megkérdőjelezni a teremtőnek ugye a létét. Bocsánat. Az emberi szervezet minden esetben egyensúlyra törekszik. Úgy mondjuk ezt, hogy homeosztázis. Ez azt jelenti, hogy bármi történik a belső környezetünkben, de akár külső hatása is, most nem balesetekről beszélek, vagy hanem például megégetjük a kezünket, vagy elvágjuk, hogy a szervezet belülről mindig megpróbálja helyrehozni, kijavítani azt a sérülést, azt a problémát. Valamikor, hát nem is tudom, 10-20 évvel ezelőtt volt egy francia kitűnő rajzfilm sorozat, amely bemutatta a szervezet belső működését. Mondok egy példát önöknek. Ugye beszélnek koleszterinről. Hát ugye arról nem beszélnek, hogy a véráramkör, ugye azt úgy kell felfogni, olyan, mint egy csőhálózat, amiben kering ugye a vér, és hogyha valamilyen oknál fogva sérülés van az érfalon, akkor megy a vakolóbrigád, ők a koleszterinék, és bevakolják úgy, hogy utána mehet minden rendben. Na de most ezek a sátánista fajzatok kitaláltak valamit, bejuttattak ebbe a vérbe olyan kis miniatűr zsilettpengéket, így hasonlítanám önöknek, amelyek
belülről vagdalják az érfalat föl, úgyhogy ezek a szerencsétlen, vakoló kőműves brigádok nem győzik ezeket a sérüléseket befoltozni. De hogy ne is tudják befoltozni, egyszer mint belénk juttattak szuperparazitákat is. Ezek a szuperparaziták ezeken a helyeken támadnak, és nagyrészt ugye a szívnek a pumpáló ereje révén óriási nyomás van közvetlenül a szívből kilépő erekben, tehát ott olyan nyomással megnyomja ezt a területet, amelybe egyébként belefurakodik, tehát ezt a megvágott területet belefurakodik ez a szuperparazita, hogy bizony ott megnyílik a vér, és abban a pillanatban kiömlik a mell vagy a hasüregbe, kitódul a vér, és azonnali halált okoz. Tehát ezek a hirtelen haláloknak az okai. Nagyon sokszor ugye látható olyan film, és ezeket azért nem mutatom most be önöknek, mert mind megtalálható, és nem elborzasztani akarom önöket, hanem rávezetni a megoldásra, és arra, hogy teljesen más szemléletmódot igényelnek a dolgok, hiszen nem betegségekről fogunk beszélni, hanem okozatokról, és ez egy teljesen más szemléletmód, sőt egy teljesen más gyógyítási módszer vagy mód. Tehát visszatérve, ugye a vérerekben tehát ezek történnek. De mindenféle egyéb parazita is belénk van juttatva. Amikor én már tudtam, hogy hogyan kerülnek bele, mert 10 éven keresztül, sőt több mint 20 éven keresztül még nem tudtam, vagy nem voltam abban biztos, hogy kerülnek belénk. Mert ugye mindig azt mondják, most meg a gyümölcsöt és a többi, de azt már tudtam, hogy minden boncor test tele van parazitákkal, élősködőkkel, férgekkel. És minden szervünkben, és azt is tudtam ettől az orvosbarátomtól, ettől a boncorvostól, hogy 27 félét, 8-12 félét a bélben, de az összes többi szervben összesen 27 félét tudunk megkülönböztetni. Mert ugye én addig kutattam, minden orvost megkerestem a természetgyógyászokat, mindenkit, a füves embereket, mindenkit, aki akkor még élt, és szó szerint majdnem mindenki kiröhögött a teóriámmal. Elhajtott, vagy azt mondta, hogy hát ne üssem én ebbe az orromat, mert hát ugye nekem nincs orvosi végzettségem, vagy hát enyhén szólva is hülye gyereknek néztek. De én meg voltam győződve, sőt akkor már tudtam, hogy én járok jó úton, ebben egyébként megerősített ez a Bonsznok orvosismerősöm is. Ugye még valamit, hogyha olvasták, és hát ugye én ezzel nem hőzöngeni szeretnék, meg hivalkodni, de 2006-ban talán sokan tudják, hogy én a Kossuth téren a székházostromát követően elég komoly beszédeket tartottam, és ezek egyikében érintettem azt, amelyben mondtam, mert hiszen én mióta élek, a háttérhatalmat tanulmányozom, hogy bizony, tudnék, most már önök is látják, ezek előre bemondanak mindent, csak ugye az emberek nagy része nem is tudja, hogy bizony olvasni kell a sorok között is, hogy majd kirobbantanak egy járványt, és a járványra hivatkozva beoltanak bennünket, mint az ellenszer, amiben lesz majd ugye valójában a halál. Hát most már látjuk, de pár évvel ezelőtt még a Kossuth tériek, még a nemzetiek is kiröhögtek, sőt azt mondták nekem, még a vírus előtt is, hogy hagyjad már, Béla, a hülyeségedet, milyen férgek, meg milyen oltás, meg milyen. Jó, ugye sajnos nekem volt igazam, mert ennyire felkészületlenül, legalábbis mi magyarok, nem lettünk volna, hogyha segítettek volna. De hát rendkívül hosszú az út, míg odáig elértünk, hogy egyáltalán élelmiszernek minősülő termékként
forgalomban hozhatjuk. Valójában, ezt itt önöknek zárt csoportban merem mondani, ez egy csoda növény. Egy csoda növény keverék. Tehát ebben olyan tudás van, az önök irányából felém áradó levélhalmazt és megrendeléseket sem tudom nagyon kezelni, de közben próbálok hirdetni. Évekkel ezelőtt próbáltam úgy, hogy direktben, tehát egy saját posztot hoztam létre, és azonnal letiltottak meg, amit én kaptam a hitetlenkedőktől. Még a vírus idején, mikor szintén ajánlottuk, akkor is mindent kaptunk, hideget, meleget, és mikor mondtam, hogy hát elnézést, hát mi magyarok létrehoztuk direkt 14 teakeverékből, tisztán magyar termék, valamennyi 27 féle féregre, és akkor ti 26 000 forintért rendeltek egy idegen terméket, ivermektint, ami ráadásul a ló egyik lóban lévő férgére jó. Hát mindegy, ugye ez így történt, aztán a közelmúltban, talán tavaly szeptember környékén megjelent az első olyan film, amelyben bizony közé tették, amit mi régóta tudunk, hogy tele vagyunk férgekkel, és azok most az oltottakban kezdtek el elszaporodni, és hirtelen halált okozni. Visszatérve tehát, az emberi szervezet egyensúlyra törekszik. Minden körülmények között. Viszont ezeket a parazitákat úgy kísérletezték ki, hogy nem tud ellene védekezni a szervezet. Mert a szervezet rendesen kidob magából mindent. Talán emlékeznek azok, akik öregebbek, az 1960-as években egy dél-afrikai professzor elvégezte az első szívműtéteket, Bernard professzor, dr. Bernard, de néhány napot követően, vagy néhány órát követően, vagy néhány napot követően minden esetben a szívcsere, tehát a szívműtétben elhunytak, meghaltak a betegei, mert az hiába vércsoport minden egyezett, kidobta a szervezet. Minő érdekes, ezeket a parazitákat meg nem tudja kidobni. Sőt, mi több, ezek a paraziták még bent szaporodnak. Van olyan parazita, amelyik napi 250 000 petét rak a szervezetünkben. Tessenek elképzelni, micsoda leterheltség ez. Folyamatosan minden idő pillanatban küzdünk ez ellen, a szervezetünk teljes egésze, egész életünkben dolgozik, hogy ezeket kinyírja, de nem tudja kinyírni, mert ugye a táptalajt is a háttérhatalom úgy hozta létre, hogy felborította szánt szándékkal a belső egyensúlyunkat. A belső egyensúly az a savbázis egyensúlyon alapszik, vagy a sav-lúgos egyensúlyon. Az emberi szervezet enyhén lúgos közegben gyönyörűen él, de abban a pillanatban, amint savas környezet van, abban a pillanatban ezek a belénk juttatott paraziták gyönyörűen élnek, szaporodnak, sőt, ugye a háttérhatalom gondoskodott arról is, hogy óriási mennyiségű összetett cukrot, hozzáadott cukrot is juttasson a szervezetbe, amely kitűnő édesség átvitt értelemben ezeknek a parazitáknak, és ettől aztán élnek, mint marcihevesen. A savbázis egyensúly mellé pedig még gondoskodtak stresszről is. A stressz is savasít. Selye János professzor úr, magyar származású professzor fedezte fel a stressz, mint egy élettani reakcióját az emberi szervezetnek. A lényege, hogy a háttérhatalom csodálatosan megoldja a folyamatos félelemben tartást, a folyamatos bizonytalanságban tartását az embereknek, a kitettségét a mindennapi problémáknak, és ezáltal ugye az emberek folyamatosan aggódnak,
problémáznak, és bizony savat termelnek, a savas közegben pedig a paraziták szaporodnak, és fölfalnak bennünket belülről. Tehát az ok egyrészt, hogy az emberi szervezetben a savas közeget létrehozzák, a másik ok, hogy a savas közegbe bejuttatták azokat a parazitákat, amelyeket az emberi szervezet nem tud magából kidobni, nem tudja legyőzni, nem tudja elpusztítani, hanem megpróbálja ugye közömbösíteni, állandó harcot vív, és csak idő kérdése, hogy mikor pusztul bele az élőlény, az ember. Ez ment az 50-es évektől kezdődően, de már korábban is voltak kísérletek. Ugye az én generációm volt az első, akiket mindenféle indokra vonatkozóan beoltottak nagy dumával, de például édesanyámék, aki 86 éves volt éppen pár napja, mondja, hogy ő gyerekkorukban, meg az ő apját, meg az anyját, senkit nem oltottak. Sőt, tessenek elképzelni, soha nem voltak influenzásak, tehát amikor iskolában mentek, se volt olyan, hogy mindenféle baj. Most meg mit figyelhetünk meg? Hát már mi is gyerekkorunkban, de a gyerekeink is óvodába, iskolába bemennek, és egyből taknyosan jönnek haza. Egész nyáron fetrengenek a koszban, mindenféle táborban vannak, össze vannak zárva, semmi bajuk nincsen, bemennek az iskolába, óvodába, és rögtön van. A nátha, az influenza, meg mindenféle takonykor okozat. De mi okozza? Valamit belénk juttatnak, de mit? És hol? És kik? És milyen utasításra? No hát akkor kezdjük el most a másik oldalon az építkezést, próbáljuk megoldani, hogy ezekkel szemben mit tehetünk. Hát az emberi halálok okok között állandóan azt mondják, hogy hát 20%-ban legalább az alkohol, meg a cigaretta a halált okozó ok. De senki nem beszél a maradék 80%-ról, most én abban az értelemben mondom, hogyha kihagyjuk ugye a parazitákat. Mert az emberek nagy része nem tudja, hogy 80%-ban a víz hiány okozza a savasodást. Testünk több mint 70%-a, agyunknak közel 90%-a víz, és ezt nem pótoljuk. Az állatainak adunk vizet, a kutyusunknak, a macskánknak. Locsoljuk a virágot, és nem locsoljuk a legfontosabb kertünket, saját szervezetünket. Folyamatosan kellene locsolni a saját szervezetünket, fenntartani folyamatosan azt a vízoszlopot, amely mondjuk egy 100 kilós embernél, mint én, ugye a 80% az annyit jelenti, hogy 80%-om víz. Tehát amit itt látnak szőr, meg haj, meg ez a póló, az ezen a 80 liter vízen van, gyakorlatilag csak egy kis látszat, tehát ezt a vizet próbálom én körbe fogni, és önök is. Ez az éltető elem, a legfontosabb elem, amelyet pótolnunk kellene. De nem pótoljuk, sőt, azt mondják a szülők is, hogy ne igyál kisfiam, mert bepisísz. Nem iszok az autóba, mert meg kell állni. Nem iszok, mert éjjel nem akarok kimenni pisilni. Az öregeknek mit mondanak? Ó, ne igyon, mert ilyen meg olyan prostata problémája lesz. Holott ez okozza a prostata problémát, ennek a hiánya. Hát kérem szépen, ha naponta folyamatosan ugye megoldjuk a folyadékbevitelt, akkor éjjel is ki kell mennünk pisilni. Tehát az nem, hogy betegség, hanem fontos dolog. Tehát ha 24 órán keresztül
működik a szervezetünk, mindig feltöltjük a folyadékraktárat, akkor nyilvánvaló a kiválasztásnak köszönhetően el kell mennünk WC-re is. Ugye? Folyamatosan izzadunk, folyamatosan lihegünk, alvás közben is, és folyamatosan termelődik a húgyhólyagban, a vesénk révén kiválasztva a vizelet. És ki kell menni, és semmi baj nincs, vissza kell feküdni és aludni. Na most akkor már azt is tudjuk, hogy akkor itt bizony a víznek a hiánya egy csomó betegségnek a előhírnöke. Hát kérem tisztelettel, egy pohár víz, ezt még az orvosok sem vitatják, 87 betegséget szinte, pontosabban tünetet azonnal megszüntet élén a migrénes fejfájással. Mert mi a migrénes fejfájásnak az oka? Elsősorban a vízhiány, de főleg az, hogy ugye az agyban paraziták vannak, de majd erre kitérünk később. De a víz abban a pillanatban már felhígítja mindazon dolgokat, amelyeket ezek kibocsátanak, termelnek. A másik dolog pedig a só. Naponta, és ezt sem mondják el, sőt azt mondják, ne sózz! Sőt, milyen sót hoznak forgalomba? Majd mindjárt kitérek. Naponta 6-szor. Ezek élettani törvények, tehát axiómák, nincs orvos, aki vitatni tudja, tudná, amiket én most mondok, illetőleg eddig mondtam. Napi 6-szor, 4 óránként a teljes véráramkörünket átszűri a vese, hogy bent tartsa a nátriumkloridot, NaCl. Ez a étkezési vagy asztali só vegyele. Tessenek megnézni otthon, majd az adás után, önöknek a konyhájában is mi van? Káliumklorid. Káliummal ölik meg Amerikában a halálra ítélteket, káliuminjekcióval, leállítják a szívet, és a magyarországi, meg a világon mindenütt a szív leállítást, ugye a szívműtét előtt kicsi adag káliummal végzik. Gyakorlatilag a káliumklorid méreg, halálos méreg. Tessenek elképzelni, ahelyett, hogy az emberi szervezet folyamatosan kapná a nátriumkloridot, amely minden élettani folyamathoz, különösen az oxigén termeléshez elengedhetően szükséges, de minden élettani folyamathoz a sejtszinten, azt nem csak, hogy megvonják, hanem a sejtszinten a nátrium-kálium pumpánál, a sejtmembránon, tehát a sejt külső héján, ugye 30 az 1-hez arányban kellene lenni a nátrium többletnek, ehelyett ezt megfordítják. A nátriumot szándékosan kihagyják, és 100-szoros, sőt 1000-szeres kálium többletet hoznak létre, amelyet az emberi szervezet nem tud feldolgozni, és ezért savasodik. És a savas környezetben támadnak a paraziták. Tehát víz és só, nátriumklorid, majd a sónak a lelőhelyét, de itt most is tudom mondani, mert nagyon könnyen megjegyezhető, tisztasó.hu honlapon megtetszenek tudni rendelni. Hát az a helyzet, hogy 25 kilót kell, hogy kedvezményesen vegye az ember, venni egyben, de nagyon sok helyen már az országban lehet kapni, vagy még lehet kapni, egyedül, amit én tudok ajánlani, igazi só, tiszta só, a világ összes követelményének megfelel, sőt, hát ez a só, én magam 10 éve ugye használom, és árusítom is. No tehát, azt mondhatnám, hogy a hosszú élet titka rengeteg folyadék, és a nátriumklorid só. Ugye a víz kapcsán még el kell mondanom következő nagy tanítómesteremet, dr. Lenkei Gábort. Hát dr. Lenkei Gábornak a neve az elmúlt évtizedekben ismerté vált, hiszen szembeszállt
a gyógyszermafiával, de most különösen, ugye, itt gondolom önök között nagyon sokan vannak, akik emlékeznek a tavaly előtti tüntetéseinkre, amelyet én magam is vezettem, meg szerveztem, illetőleg felszólaltam, sőt levezetője is voltam, nem is egynek, Budapesten, ahol többek között ugye Pócs doktorral, Tamasi doktor úrral, ugye egyetemben Gödény doktor úrral, egyetemben kiálltak mellettünk, kiálltak ugye az oltás ellen. Na most a Lenkei doktor azért érdekes, mert még a Wikipédia is aljas módon ugye meghazudtolja a tényeket. Dr. Lenkei Gábor a Debrecen Orvostudományi Egyetemet summa cum laude végezte. Ez annyit jelent, hogy minden egyes érdemjegye színötös volt. Valamennyi tanszék versengett, hogy bent tartsa, aztán a többek között a virológiai tanszéken is dolgozott évekig. Tehát azt mondani, hogy nincs orvosi végzettsége és sarlatán, azt mondani rá, hogy nincs vírusokkal kapcsolatban tudása, vagy bármilyen orvosi dologban tudása, az szó szerint aljas hazugság. Meg kell védjem ezt a remek szakembert, és igaz hazafit. Tehát ő az, aki a vírussal kapcsolatban, az ő honlapját és oldalát is csatoltam, egyértelműen elmondja, hogy hát kérem szépen, a vírus nem is élő lény. Nem is tud szaporodni. Hát, tehát egyszerűen olyan dolgokat állítanak orvosok, és mondanak a szemünkbe, amely, tehát minden, nem is azt mondom, hogy gondolkodó embert, hanem tehát valamilyen képzettséggel rendelkező embernek fel kellene álljon a szőr a hátán, vagy azonnal tiltakoznia kellene. De az, hogy embereket ennyire megszégyenítenek, most viszont pedig senki nem mondja, hogy mea culpa, ne haragudjatok, hibáztunk, és mindent vissza, és akkor titeket piedesztára emelünk, és kezdjünk el most minél hamarabb embereket megmenteni, mert nagyon nagy a baj. Nos, hát ez ugye elmarad, és el is fog maradni, sőt, én tudom, hogy most én is, és a Mátrai Füves ember is, és mások is óriási támadásnak leszünk kitéve, ezért is kértem, hogy most még ezt az élőt ne tegyük közzé, hanem itt maradjon magunk között családiasan. Hát nem számítottam, hogy ennyien tetszenek majd megtisztelni, de köszönöm szépen, mert akkor így van lehetőségünk arra, hogy szó szerint nagyobb csapásszámmal haladj át. Elmondtam ugye a víz és a só dolgát. A legfontosabb az lenne, a vázlatomban később említem, de ide veszem, az lenne, hogy ha minden ember valahogy rátalálna arra, amit egyébként a teremtő előtt, mikor leszületett ebbe a földi életbe, mint életfeladatot vállalt. Hát bizony nagy részünk sajnos nem ezzel foglalkozik. Én magam például azért tanultam, és azért van ennyi diplomám, mert a világ legjobb edzője szerettem volna lenni. Mai napig is szeretnék, de most fontosabb feladatom van az, hogy ugye megmentsük a honfitársainkat. Yeah. És tehát akkor itt most azt mondom, hogy meg kell találnunk azt a faktort az életünkben, amely a legjobban boldogít. Van, akit a család, az unokák, van, aki festeni szeretne, de valamilyen egész életébe el volt zárva. Mindenki nyilvánvaló saját maga tudja. Azt kérem, azt javaslom önöknek, rúgjanak mindent föl, mert olyan életben élni, amelyben belül mindig ugye savat termel az egyén, tehát boldogtalan, az előbb-utóbb leépüléshez vezet. Tehát itt megint lelki dolgokat hozok, de a lelki dolgokból vannak a testi dolgok, ugye a savasodás. Nagyon fontos lenne a mozgás. Aki csak arra képes, hogy elmenjen egy fürdőbe, tegye meg,
minél több termálfürdő és a termálfürdőben mozogni. Ha lesz időm, majd közé teszek egy ilyen videót, csodálatos dolgokat lehet végrehajtani. 1988-ban hoztam létre Kelet-Európa első fitness klubját, és elindítottam a fitness mozgalmat. Az időtájt a vezető lapokban tettem én mindenféle tornát közzé, és hát ezekre még emlékszem, úgyhogy nagyon szívesen segítek mindenkinek ingyen, illetve közé teszek majd ilyen filmeket. A következő, a egyszerűbb dolog lenne a gyaloglás. A gyaloglás az egy fantasztikus dolog. A férfiaknak a legjobb hatása van a prostata problémákra. Gyakorlatilag a prostata az a renyheséget, a prostata problémák a renyheségnek a következményei, illetve hát ugye oda is bekerülnek ezek a paraziták, de helyre lehet hozni mindazokkal, amit mondtam, illetőleg majd a parazita kiűzésével és mozgással. A séta, egyszerű séta, a farpofák mozgása révén gyönyörűen megdolgozza a férfiaknál a prostatát. Ugyanilyen hatással van a nőknél a medencebeli női nemi szervekre. Fantasztikus dolog, hogyha ugye sétát végzünk. És nyilvánvaló ennek különböző fokozatai egészen az olyan mozgásig, hogy akár futás, akár sportszerű mozgás, már mint konditeremben, vagy éppen mozgás, de kerti munkával, vagy házkörüli munkákkal. Tehát mindenképpen álljunk föl a fotelból, és kezdjünk el mozogni. A következő dolog, amit Albina a kezdet-kezdetén 20 évvel ezelőtt nagyon komolyan alkalmazott, hogy drasztikusan és azonnal áttért a húsfogyasztásról a zöldség-gyümölcs fogyasztásra, sőt manapság már ő azt hangoztatja, hogy lehetőleg a saját kertünkben, a saját élő környezetünkben megtermelt, azért mondom, mert panelben is meg lehet oldani, éltem panelben, megtermelt zöldségeket, gyümölcsöket fogyasszuk. Sőt, ugye, ha már itt tartunk és vizelet, tehát az elmúlt 12-13 évben, hál' Istennek újra vidéken élek, és kertes családi ház környékén vagyok, vagy kertben. Én előszeretettel megyek ki és vizelek a kertbe, mert hogy ugye a vizelet megmutatja, hogy milyen növények nőnek, mert azokat a növényeket a teremtő azért hozza létre, hogy milyen problémám van, és annak ugye gyógyítására ugye kinőnek a növények. Emlékszem Szabó Gyuri bácsi, a Bükki füves embernek egy csodálatos történetére, valahova igyekeztek előadásra, amikor azt látta az autóban kinézve, hogy mindenfelé nő egy növény. És akkor azt mondta, hogy a sofőrhöz fordulva, hogy jövő évben sok lesz a struma probléma. Hát azt mondja, azt miből tetszik gondolni, Gyuri bácsi? Mert azt mondja, nagyon sokfelé látom az ellenszert. Na tehát a Jóisten, a teremtő teremtményeiben nem csak megteremtette a belső ellenállást, hanem megteremtette a természeti környezetben azokat a gyógynövényeket, amelyek segítenek helyre hozni a belső környezet, a szervezet belső egyensúlyát, egészségességét. Albina azt mondja, hogy képzeld el, Béla, magad elé a tányért. Én elképzeltem, ugye hajdanán, hogy volt, 10-valány évvel azelőttig, mielőtt találkoztam vele, hát ugye hússal. És tudom, hogy ott volt díszítésnek való egy kis zöldség.
hogy próbáld meg, hogy a tányért, hogyha a kört egészének fogod föl, a 360 fokból minél nagyobb területet foglaljon el zöldség vagy gyümölcs, lehetőleg a teljes tányért. Hát én még mindig nem tartok ott, de rajta vagyok a szeren, de mindenkinek javaslom, hogy ezt a hasonlatot próbálja maga elé képzelni, és minél hamarabb megoldani a folyamatos zöldség és gyümölcsbevitelt. Ő drasztikusan, keményen rögtön váltott, és csak zöldség, ugye a víz, a só az nála is, illetve a kezdet-kezdetén ő még beöntésekkel ugye távolította el a szörnyűségeket a vastagbélből. A vastagbél ma már azt lehet mondani, hogy orvosi diplomával rendelkező orvosok is beismerik, hogy szinte a második agy. Tehát olyan tudás birtokában van a vastagbelünk, amelyet az utóbbi évtizedekben fedeznek föl elsősorban természetgyógyászi végzettséggel rendelkező orvosok, de mások is, és hát bizony a vastagbél ezen paraziták által óriási támadásnak van kitéve. És amikor nem tudnak mit kezdeni ezekkel a parazitákkal, oly mértékben elburjánzanak, akkor azt mondják erre, hogy rák. Pedig, és akkor azt a szakaszt kivágják. Aztán egyszer csak megint a következő bélszakasz, a maradék bélszakaszból megint ki kell vágni. Mert tova terjedt. Hát nem tova terjedt, hát bent maradt, mindig is bent volt. Nem szüntették meg az okot. Azzal, hogy egy szakasz kivágtak, megszüntették a teremtő által szándékosan adott bélszakasz helyreállító lehetőségét, képességét. Az a bélszakasz, amit kivágtak, teljesen gyönyörűen helyrehozható lett volna, ha kipucoltuk volna az élősködőktől. Na de azt nem úgy kell kipucolni, hogy mondjuk kéményseprőt ledugunk, aztán kicsutakoljuk, mert nem jön ki. De nem is úgy, hogy kivágjuk azt a szakaszt, hanem oda küldünk olyan növényeknek olyan egyvelegét, amelyre ezek az élősködők halállal válaszolnak. Ezek azok a füvek, amelyeket ugye mi összegyűjtöttünk. Ezek azok a gyógyfüvek, amelyeket meglepő módon az emberiség több ezer, sőt, hát mondhatnám több százezer éve, mert én azt is bizton tudom, hogy az emberi civilizáció és a civilizációk sora az szinte végtelen volt már a Földön is, és évmilliókkal ezelőtt is éltek humanoid lények a Földön, de ezeket is, ezek a élősködő paraziták, sátánista fajzatok, drakonidák, vagy ilyen általam raptorok tették tönkre, hüllőszerű lények, amelyek most is uralják a Földet. De itt most azért merem önöknek elmondani, mert hogy én néztem, akik jelentkeztek hozzám, önök nagy része ezeket a dolgokat már érintőlegesen látta, tudja, vagy a tudás birtokolja is. Csak ugye legfeljebb a megoldást még nem tudtuk összerendezni. Visszatérve a vastagbélhez. Azt sem mondja nekünk senki, sőt, mi több. Ugye az idomítás, a rabszolgasorunknak ugye az életünk egészére vonatkozó rabszolgásítás egészében, az idomítás ott kezdődik, hogy a legfontosabb időszakban nem pihenünk. Azt még tudjuk, hogy nagyjából este fél 10 környékén kezd el a szervezet méregteleníteni. És kapcsolódnak be a különböző szervek szépen időrendi sorrendben, ahogy a Jóisten azt kitalálta. De azt senki nem mondja, hogy reggel 5 óra és 7 óra között méregtelenít a vastagbél. És mikor kell nekünk fölkelni? És mikor kell nekünk munkába indulni? 5 és 7 között.
És senki nem mondja azt, hogy lehetőleg reggel, felkelés követően végezzük el a legnagyobb méregtelenítést a vastagbél kimeneti szakaszán, a végbélben összegyülemlett salakanyagot, méreganyagokat küldjük ki a szervezetből. Minden nap, minden reggel. Szoktassuk rá magunkat. Tehát próbáljuk megoldani, hogy alvás önök is, a gyerekek is reggel 7-ig. Próbálják megoldani. 7-kor felkelés, irány a toalett, ürítés. Utána jöhet a tea, mert a belső környezetben az éjszaka folyamán, ugye a folyadékvesztés hatására, ha nem pótoltuk, megindulnak, illetve szaporodnak, elkezdenek mozogni, mozgásba lendülnek, zitáék, vezetéknevük parazitáék. És abban a pillanatban, hogyha éjgyomorra leküldünk egy adagot ebből a gyógynövénykeverékből, a legnagyobb hatást érjük el, és a legnagyobb halált osztjuk. Viszont, amit nem írtam le, de most már fogok írni az ajánlóban, ha lehet, ha tehetik, a napi, sőt a folyamatos folyadékbevitelt is oldják meg ezen gyógyteákkal. Így is, úgy is isznak folyadékot, és hogyha megnéznénk, hogy milyen folyadékot isznak, akkor azt látnánk, hogy bizony mindenféle mérget iszunk. Kiadunk pénzt teákra, kiadunk pénzt Coca-Colára, kiadunk pénzt mindenféle üdítőre, cukros üdítőkre, ami halál. Erre a teára kiadott pénz és elnézést nem magam mellett, hanem az egészségért mondom. Ez maga a csoda. Ez az élet. Visszatérve, ha mi az egész napunkat reggeltől estig meg tudjuk úgy szervezni, hogy folyamatos a folyadékbevitel, megfelelő időben pihenünk, lehetőleg mozgunk, zöldséget, gyümölcsöt fogyasztunk, lehetőleg folyamatosan. Nem kell lenni, mindig rákcsáljunk, mindig kortyoljunk egyet. Tehát nem azt jelenti, hogy 3 litert vagy 4 liter folyadékot megiszunk egyben. Kortyoljunk. Mindenütt legyen egy pohár, mindenütt legyen egy flakon ebből a teából vagy vízből, lehetőleg forrásvízből, vagy éppen esővízből, vagy tisztított vízből, és tehát folyamatosan töltsük föl a folyadékraktárakat. Meglátják, hogy ezzel a teával 2 hét után úgy érzik, minthogyha mázsás súlytól szabadultak volna meg. És ezt követően következhet az építkezés. Na most, ugye itt nagyon nehéz dolog van, mert amit most fogok mondani, az megdöbbentő lesz, még azoknak is, akik nem oltottak. Tudnék, amit nem mondtak el, de nyilvánvaló, hogyha nem oltott vagyok én, és oltatlannal van kapcsolatom, tehát én oltatlan vagyok, és oltottal van kapcsolatom, akár egy légtér, akár testi kapcsolat, akkor a testfolyadékok, így mondom, cseréje révén bizony a paraziták, illetőleg azoknak a mindenféle ugye, szaporulatai belém juthatnak. És ugyanolyan hatást érhetnek el, mint hogyha oltott lennék. Tehát mindegy, hogy oltott vagy oltatlan valaki, a teát mindenképpen javaslom, és ez nem azt jelenti, hogy most viszont akkor idegenkednem kell a családi körben, vagy akár partneri közegben az érintkezéstől, sőt, én azt szeretném önöknek mondani, hogy ha lehet és még nemzőképes korban vannak, vállaljanak minél több gyereket, mert hamarosan
pár éven belül, még a mi életkorunkban, a mi életünkben bekövetkezik egy olyan csodálatos változás, amiért érdemes élni, érdemes felvenni a kesztyűt, érdemes harcolnunk, érdemes összefognunk, és érdemes mindenkit megmenteni, és érdemes gyermeket nemzeni. Mert ezek az emberek a aranykorba fogják tovább élni az életüket. Tehát nem kell félni a jövőtől. A jövő egy csoda, de nekünk most meg kell tenni, amit a haza megkövetel. Gyáva népnek nincs hazája, össze kell fognunk, és akkor Isten is megsegít, mert a renyhe tunya embereknek nem segít. De akik élni akarnak, akik harcolnak magukért, testvéreikért, gyerekeikért, családjukért, rokonaikért, a hazáért, azoknak az őszinte és csodálatos szerelem lesz a jussa, és a csodálatos aranykor, a fény lesz a jutalma. Drága magyar testvéreim! Boldogságot, szeretetet szeretnék közvetíteni. Azt szeretném, hogyha megértenék, hogy mindaz, amit most átélünk, a sátán olyan próbája, amelyet ki fogunk tudni bírni, és át fogunk tudni vészelni. De meg kell tennünk a védekező lépéseket, aktívan, összefogva, egymás segítve. Bizony, el kell mondanom néhány példát, hogy mennyire ki van találva az, hogy a szervezetünket szánt szándékkal és nagyon-nagyon nagy, úgymond biológiai tudással fertőzte meg a sátán. Hát képzeljük el, hogy például magunk elé a tüdőnket. A tüdő egészséges állapotban, ha kiterítjük, akkor olyan, mint egy zöldelő teniszpálya. Olyan nagyságú. Ha az összes kis tüdőhólyagocskát ki tudnánk teríteni. Képzeljék el ezekben a tüdőhólyagocskákban, hát azt mondanám, hogy a cseresznyében fészkelő, de attól nagyobb, ahhoz hasonló paraziták fészkelték be magukat, szó szerint, tehát minden egyes hólyagocskába ezek vannak. Abban az esetben, ha a tüdőt támadták meg. És bizony ezek, ugye nem csak a vérből ugye veszik föl a táplálékot, hanem ezek bizony rákcsálnak. Átrágják ezeket az alveoluszokat, tehát tüdőhólyagocskákat, és ugye folyamatosan ezáltal csökken a tüdő oxigén felvevő képessége, majd az egyén belehal. És azt mondják, hogy embólia. Akkor nézzünk egy másik példát. Azt mondják a gyomorral kapcsolatban, ugye, gyomorsav túltengés, és kiukadt a gyomra, mert sokat ivott. Hát lehet, hogy sokat ivott, lehet, hogy nagyon rossz alkoholokat ivott, de a szerencsétlen arról nem tehet, hogy ő belé juttattak olyan parazitákat, amelyek elbírják a gyomorsavat is. Na most tessenek megkapaszkodni. Ugye azt mindenki tudja, hogy a sósavnak milyen hatása van. De azt senki nem tudja, hogy a gyomrunkban található gyomorsav, az ténylegesen sósav. Hát akkor hogy nem marja ki a gyomrunkat? Mert a teremtő gondoskodott arról, hogy a gyomorfal belülről olyan anyagot termel, amely ilyen értelemben megvédi a gyomorfalat, a gyomorsav maró hatásától. Hát akkor hogy kiukad? Hát a sátán küldött oda olyan egy másik fajta parazitát, amely nem, hogy ezt a gyomorsavat kitűnően kibírja, hanem ezt a gyomorfalat át is rágja, és aztán vagy halált okoz, vagy ha megmenekült az illető, akkor ezt a részt levágják. Már megint a vagdalás. Aztán megint kiukad a gyomra, megint sokat ittál, de hát már 5 éve nem iszok. Hát persze, hogy nem.
Hát mert nem szüntették meg az okot. Kezelték ők okozatot, látták, hogy hát ott tiszta fekete a gyomor, meg a tüdő, meg a bél, és hát borzalmas, és az rák, de azt ki kell vágni. És akkor mi a helyzet a szívvel, a szívinfarktussal? Hát a vérrög bizony elzárja a vérereket. Valójában, drágáim, pedig, és ott Molnár Albinának a honlapján tetszenek látni képeket. Lógnak a szívből a fonalférgek, és ott kitódul a vér, és ha életben maradt az illető, azt a drága orvos doktor urak kiszedik, mármint a férgeket, újraindítják a szívet, és aztán él a delikvens a következő szívinfarktusig. Mindaddig még a harmadik vagy negyedik már véglegesen elviszi. Mert nem szüntették meg az okot. Mi a helyzet a sztrókkal vagy a agyvérzéssel? Szintén tetszenek látni majd olyan képet dr. Molnár Albina oldalán, hogy a meglékelt koponyában az agy felületén nyüzsögnek a paraziták. Hát mi történik ténylegesen? Az agyi erőnket parazita átfúrja, és a vér kiömlik az agyterületre. De már agynál tartok. Mi a helyzet az epilepsziával? Azt az agytörzsi részt támadja meg a parazita, amely egy ilyen rángásos tevékenységet vált ki. Na hát, mi a helyzet az epe? Nyilván tudják már, ugyanez, vesekő? Persze. Ez mind a paraziták által termelt melléktermék vagy ürülék, amely ürüléket ma már a mai emberek nagy része nem elhízott, hanem puffat. Miért puffat? Mert a benne lévő ürülékeket valahova deponálja, raktározza a szervezet, és nem tud mit kezdeni, és oda viszi. Tehát nincs közfény, hanem a végtagokban, az izületekben paraziták vannak, amelyek szétrágták, vagy éppen ellehetetlenítik a mozgást. És így tovább. Tehát okozat. És ahogyan említettem már korábban, amikor ezek a paraziták egy adott testrészben, szervrendszerben oly mértékben elszaporodnak, hogy gyakorlatilag a teljes szervet már betokozódva, de belakták, akkor azt mondja rá a mai orvostudomány, hogy rák. Holott csak a paraziták mérhetetlen elszaporodása. És miután nem tudnak vele mit kezdeni, ugye, ha lehet egy részét kioperálják, vagy a teljes egészét, és aztán jönnek, hogy áttételes rák. Miért van áttétel? Hát azért, mert az a parazita nem csak az adott szervben van jelen, hanem egy másik szervben is. Már akkor is jelen volt, nem közben átment a rák, hanem a parazita azt is tönkreteszi. Na de ha megszüntetjük az okot, a savasodás és a savasodás révén a bennünk elszaporodott parazitákat kinyírjuk, amely egyébként egy hosszadalmas folyamat, tehát éveket is igénybe vesz, sőt évtizedeket, hiszen évtizedek óta bennünk vannak, de a nagy részüket évek alatt, sőt hónapok, sőt egy kúra után is már komoly megkönnyebbülést tudunk érezni, meg tudjuk oldani, de el kell kezdeni. El kell kezdeni. Hát akkor most már ugye úgy látom, hogy 1 óra 11 perc óta beszélek, térjünk arra rá, hogy mit kellene tennünk. Miután én mindig is úgy szólítottam a magyar társaimat a Kossuth téren 2006-ban és azóta is, hogy testvéreim, mert hiszen
Ha az idő mélységében visszanézünk, a családfánk szerteágazó ágai bizony-bizony az idő mélyén összefonódnak, úgyhogy engedjék meg, hogy most egy kicsit tegezőre váltsak. Drága magyar testvéreim, az a kérésem hozzátok. Segítsetek abban, hogy minél több helyen el tudjam mondani én ezt élő szóban úgy, hogy képekkel, filmekkel, és itt el nem mondható, be nem mutatható bizonyítékokkal élve előadást tudjak az ország különböző pontjain tartani. Azt szeretném kérni tehát, hogy szíveskedjetek arra vállalkozni, és ahogyan ugye látom, több mint 450-en vagytok itt, vagy jelentkeztetek, nézitek majd meg később ezt a filmet, hogy minden járás, hát ugye a belső Magyarországon, mi úgy mondjuk, nem Csonka Magyarország, a belső Magyarországon 165 járás van. Az lenne jó, hogyha minden járásban létrejönne egy ilyen kis aktív csapat, egy mag, 2-3 személy. Gyerekeket is be lehet már ide vonni. Egyrészt szervezetek előadásokat, úgy, hogy a járás minden települését összehívni, szívesen elmegyek. Másrészt próbáljátok összegyűjteni mindazon javasasszonyokat, füvesasszonyokat, akik valamely fűnek a tudói, vagy éppen termelői, vagy ti magatok is gyűjteni, hogyha az e-mail címemre mindenki jelentkezne, és vállalna feladatot. Tehát összefoglalva még egyszer, egyenként vállaljatok feladatot, segítsetek nekem abban, hogy itt moderátori, adminisztrátori feladatok ezen az oldalon. 2. Segítsetek nekem abban, hogy ez az élőzés minél jobb technikai feltételekkel jöjjenek létre, hiszen én 67 éves múltam, nem vagyok egy nagy számítógépes tudor, szívesen tanulok mindenkitől, de ugye valószínű, hogy nem fogok tudni úgy élőzni, mint ti, akiknek megy pikpak. Azután hozzunk létre járásonként legalább, de az lenne jó minden településen, de járásonként egy ilyen gyógyító tea központot, ahol összegyűjtjük a gyógyteákat, elkezdünk esetleg termelni, összejönnek ezek a barátok, ismerősök már, mint mi, gyerekekkel együtt is elkezdenek Kalákában, mint a Fonóban, vagy akár, vagy kukoricát morzsoltunk hajdanán, teát csomagolni, összerakni ezen az oldalon, ahol ugye a vázlatot ismertettem, alatta mindazon írásos anyagok, amelyek megbízhatóan szemléltetik, bemutatják azokat a bizonyítékokat, amelyeket ugye egyértelműen már most közé tudunk tenni, amelyekből rengeteget lehet tanulni. Tehát amikor már életben tartottuk mindazokat, akiket életben tudunk tartani, akkor már léphetünk egyet tovább. Ez egy rendkívül magasztos, nemes szabadságharc lesz. Tisztelettel és szeretettel köszöntelek benneteket, köszönöm nektek, hogy köszönhetlek a szabadságharcosok között. Ez egy nemes, példás, gyönyörű harc lesz, amelyben mindannyiunknak egy üdvözítő feladata van, és valószínű, hogy a végén ennek a harcnak tényleg újra szabadok leszünk, valóban boldogok, és szeretettel, szerelemmel ölelhetjük meg egymást, mert a zsarnokságot, a sátánt, az elnyomást a földön legyűrtük. Isten áldja meg a magyart, Isten áldja meg az emberiséget, Isten áldja meg benneteket. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Áldás!